majd később. Az még azért még odébb van. Reméljük. Egyébként visszatérve így a lemezre, illetve a dalokra, volt már olyan, hogy adtál például a szerenádot? Így most nem a színpadon, hanem amúgy privátban, hölgynek, hogy így hódítottál el valakit? Saját szívszerelmemnek még nem. Tehát olyan hölgynek nem, akinek valaha udvaroltam, vagy a feleségemnek nem. De... Miért másiknak igen? Igen, pontosan így van. Tehát volt egy leánykérés, ahol, hát nem leánykérés, egy legénybúcs, amikor erős szerenádot adtunk az illetékes vőlegény, vagy mennyasszonynak, igen, és hát nem voltunk egészen józanak, úgyhogy... Várjál, és akkor ki lett a nő aznap este? Hát aznap este mert ez egy legény búcsú volt, tehát nem volt neki helye, de kétségtelenül az egész lakótelep hallotta. Egy privát koncert dolga, jó, hát így simán talán most mindenki kincsüngött az ablakban. Hát elég sokan kinéztek, ki így, ki úgy. Milyen zenéket szeretsz amúgy te, mint magánember? Ma például nagyon sok Stinget hallgattam, mert ugye elég sokat voltam autóban, meg mi volt az utolsó, Sinatrát, Frank Sinatrát, ugye karácsonyra készülünk, és ilyenkor egy kicsit az ember... Át kell szellemelni a Christmas szongok, azok azért ütnek. Tehát akkor inkább így az ilyen igényesebb, ilyen jazzesebb vonal felé mozogsz amúgy is? Hát ha nem is kimondottan jazzesebb, én nagyon szeretem a rockzenét, és nagyon szeretem a erős metalzenét, de nem, tehát hogy kvázi énekelni nem biztos, hogy nekem azt kellene énekelni. Tehát hogy nyilván valakinek a most inkább, mint az ízlésként. Karácsony, Bing Crosby. Igen. Tehát az fontos, hogy én nagyon hangulatember vagyok, nagyon szeretem akkor épp azt hallgatni, amire éppen szükségem van, amikor csak órákig dobálom a CD-t, mire megtalálom azt, amit keresek. Jó, ezt se keresek. Az a kedvencem volt, mindegy, se. Említetted, hogy elég sűrű most, és részben azért nem is annyira a koncert, az a színpadi vonal, ez ilyen karácsonykor mindig így van, vagy így télen, hogy besűrűsödtek? Igen, november-december környékén teljesen csúcsra vagyunk járatva, természetesen azért is, mert nyilván mindenki készülődik az ünnepekre, meglepetés, ajándék, nyilván színházjegyek, esetleg koncertjegyek, stb. Tehát nagyon sok a meghívás. És hát tavasszal van illetve tavasszal, télen, tehát szilveszter után van egy kis pihenő, egy kicsit gyengébb víz, és utána újra tavasszal nekiesünk újra új bemutatónak, ilyen lesz például Bajadél majd tavasszal a Operett Színházban. Magánéleteddel mi újság? Hát, ha már ilyen... Hát megszaporodtunk egy kutyussal, képzeld el. Vasárnap érkezett hozzánk Nagykanizsáról egy kis puli, ekkora fehér. Nagykanizsáról? Én nagykanizsai vagyok. Te Nagykanizsai vagy? Igen. Na hát. És tele van ilyen kis fehér pulikkal, nézd meg. Na jó! Egész olyan, mint egy külsállat. Ugye? Nyomkodni, tök jó. És tényleg akkor bővült egy család ilyen kis... Hát van egy kis állatkánk, ma kapott éppen egy kutyaházat, úgyhogy remélem, hogy most imént beszéltem telefonnal a családdal, és mondták, hogy bár bement a házba, úgyhogy jól fogja magát. Ja, akkor most megvan nagy szerelem, most megvannak a főhírek. Igen. Hát egyelőre ennyi. Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Kellemes ünnepeket nektek, így hogyha... És jó munkát az elkövetkezendő időkre. Illetve hát akkor ugye az Egyszerűen történet című CD-t pedig felajánlod a nyertesünknek, ha lesz olyan, de hát lesz